Na szevasztok! Akkor most jó estét, mert most már este van. Didi Bár, és a Szuszi az első bejelentkező a Didi Bárra. Stream, nem is gondoltam volna. Hí! Mik vannak? Na szevasztok, megvárjuk újra a sok-sok nézőt. Nem tudom amúgy, hogy nálam miért nullát ír, közben már itt vagytok. Te vagy az első a Didi Bárról, Szuszi, és még szép, hát ennyi. Továbbra se fogom felolvasni a szövegeket. Na mi legyen? Nagyítsam ki full screenbe, vagy legyen pofa screen? Meg remélem nem akad. Szóval meg a második, így van. Ugye? Nem akad? Mondjátok, hogy akad. De nem szabad, hogy akadjon, mert ugyanaz a... Ez fiúkat nem érdekli. Kell a face, jó. Ha mi van? Mi van, srácok? Didi Bár. Ha menjünk a csajokkal Didi Bárba. Ha jó. Ugye megnézem én. Tényleg nincsenek itt. Elmentek szerintem szotyér, meg csokér, meg söré. Mert hogy Didi Bárba megyünk, és szerintem rákészülnek a hangulatra a sör, csoki, zizi. Na jó, nem vacakolunk ám, elindítjuk. Neked meg kellett nyitni újra. Jaj, na figyelj! Azt figyeld, beküldöm izébe. Beküldöm DC-re. Beküldtem DC-re. Nem tudok írni. Nem tudsz írni? Szia Dobizán! Hogy nem tudsz írni? Ki tiltott? Hello, eszembe jutott, hogy van egy olyan, ami téged biztos érdekelne. Csávó minden kütyüt szétszerel és elég szórakoztatóan ír róla. Linket nem tudsz, linket dobd át az Eriknek, megnézi, és akkor ő fogja be linkelni nekünk. Mert hogy kaptunk sok-sok pornót, és tudod, ilyen pornó botok dobálták be a linkeket, azért van letiltva a link. Nem miattatok. Csak sajnos, mivel ennyi gyökér van a bolygón, aki ilyen szarokat ír, ezért kiszorulnak a normális emberek, de küld át neki suttogóba. Szétszerel minden, és ki ő, magyar? MeszQ is itt van. Ja, már itt van. Nézd már, ki jött vissza térden csúszva. Na, akkor viszont elindulunk, aztán majd jön az a link, majd úgyse most nézzük meg, azt mondja, bezzeg a Didi Bár az mehet. Na, Didi Bár, nézzük. Hol a fenébe tartottunk? Mindenkivel beszéltünk, ugye? Well, at least we don't have to be afraid that they see you as a detective, Boss Bird. Very funny, Marty. So what are we gonna do now? We find Natasha, the broad who sent me the message, remember? But first we need to get into the club. And Marty, please, don't monkey this up. Majomkodd el. Excuse me? On behalf of the well-respected and noble primate community of Clawville? Cut the crap, Marty. Let's focus on what we're here for, okay? As you say, Boss Bird. Oké, és akkor ezzel a hülyével már beszéltünk. Bejárat. Hey! That fella's built like a brick shithouse. I don't think we'll be able to just sneak past him. Wanna bet? Akarsz fogadni? Az mi az? Azt mondja, magyar igen, de nem Twitch-en tolja, klasszikus weboldala van. Ilyen blogszerű. Megnézem majd. Szétszedem.hu.
Danny! Szia Danny! De jó, hogy látom, hogy itt köszöngettek egymásnak, és akkor abból látom, hogy van. Szevasz Danny! Üdvözlünk a Didi bárban! Szotyi sör ingyen. Na már, ha megvetted magadnak. Not today, Marty. Remember, De we must Szotyi avoid sör. suspicion. Meg bogyaró. Emlékezz, kerüljük a feltűnést. Igen, erről volt szó, hogy nem mehetünk be. No trouble. I get it. Legjobb helyen jársz. Na, ugye. Szotyi, mogyi, sör. És Didi bár. Valahogy be kéne... megint a Berta. What was that? Ó, ez most lebukott. Nothing. Just the way. Did you bring Big Bertha with you? God, no. What do you Nem think volt it már az a is? szöveg? Idiot would bring a shotgun to a club. Was that a rhetorical question? Nem lehetett. Let's just knock that giant out, shall we? Easy peasy. Csapjuk ki az azt az óriást. Let's just not do that, shall we? Okay. Hogy fogunk bejutni? Krumplipüré. Az se rossz. Let's just knock that giant out, shall Let's just... Oké, itt már ismétlés van. Mi van ilyenkor? Mert gyakorlatilag mindenkivel beszéltünk, az autót megnéztük, mindent megnéztünk. Most mivel kihívós volt előtte, légy segítsetek. Most nyomhatjátok a backseat-et 1000-rel. Ismeretlen dolgok nincsenek. Gondolom... ezt nem tudom használni. Molly, my ex-wife. What do you have to do with all this? Ez a cigi. Nekünk szalonna sütés lesz. Akkor jutunk még ma a gyerekszobából. Na, az jó. Már csak be kellett volna menni. Igen, be kellett volna menni, de nem emlékszem, vagyis nem tudom, hogy mi, mert ugye az ajtón nem tudunk bemenni. Ővele már beszéltünk. Jeez, look at that guy. That's not a guy. That's a demon. Yeah. Ez ami I bet his démon, name- így van, Jeez, Jeez, look. ez már volt. Rendőrkapitányság. Hát nem tudom, hogy a fenébe lehetne bemenni. Ki tudna nekünk adni valamit? Menjünk vissza a hotelba, nézzük meg, hogy ott van ez a lúvnya, amelyik adta a feladatot. Menjünk vissza, mert szerintem azzal, hogy ide jöttünk, semmi nem. My condolences, pal. I see your Uh-huh. cleaning lady died. Hát de gyökér. Yeah, she set foot in the bedroom once. I haven't seen her since. I didn't dare to go after her. Nem merte utána menni. Oh, I wouldn't want to go in there either. Cigarettes and whiskey. Hamu és whisky. Yeah, with a hint of dirty laundry, but no. This is lavender? Levendula? Itt van a csaj. Ah, that. Now that's got to be the Ibanez dame. You know, the broad who gave me the letter. And the job, obviously. Ah, pretty, huh? I can smell it. She's an exotic. Nem az illatán. An impala, maybe? Furry Impala. hell. That's why Chief Inspector Bloodboil hates you so much. He's jealous because your nose is better than a clucking bloodhound. The bitter old dog. He just hates all foul. Ah, true. Except for Monica. Monica is a fairy, not a bird. So, what now?
Well, let's gather my stuff and head to the club. We gotta find out who this Natasha is and what she wants from us. I mean, what she really wants. Holmit? Na, akkor valamit majd össze kell I guberálni. wouldn't like to touch anything in here anyway. If it's okay, I'll just stand around and stare out the window. Sure, just do it quietly. Halkan merengi. Na, és akkor miket kell összeszedni? Hát biztos, hogy nem régi könyveket. Most kell a hálósz szobába menni. It may be run down, but somehow I still feel like it's honest. Sure, you could live in Cockroach Town. That's an honest place too. Has a similar stink. Az is őszinte helye csótányváros. Szaga hasonló. Elgondolkozott rajta. Why am I not surprised? Jó, de most frankon nem lehet bemenni. I don't know. I'm not sure I'd even recognize it anymore. Biztos, hogy felismerné saját hálószobáját. I guess you're right. Oké, na, kinyílt az ajtó? Nincs ott semmi érdekes, ha mégis lenne, az bizony már ott is marad. Akkor jó, akkor nem enged be. Szuper. Mégis mi a frászt kéne? Ebben nincs semmi, ezt kibeleztük. Have you started on your great novel yet? I've already started working on my will, but I realize I'd have to leave everything to you, so clock that. Kotlós francba. Kotlódjon innen. Chicken coop smelling like old socks and bourbon. You'll have to earn it first, Marty. Oké, a telefonszámot nem tudunk. Egyszer a nap is felrobban. Jaj, de egy hülye. I suppose 2 shots was enough for today. At least until we learn what this Natasha woman really wants. Natasha nőce. Azt nőce, mintha azt a Szaf írta volna azt a szót. Na jó, képeket nem nézzük, mert azokat már láttuk. You know, this city's outgrown us. Why do you say that? Well, don't you feel it? The whole place squeezing you. The polluted air, the sirens, and the smell of cordite. Don't be such a drama queen. It's not the world that's changed, it's us. Clawville's Clawville. We're just getting older. Süti. No, there really is something. You know the feeling of foreboding, of something wrong, of something bad on the horizon. You're screwing my mood. Szia. Szevasz, Yeah, but I'm not sorry. No shit. Mindent meg kéne újra? Nem, nem kell. Gondolom erről nem beszélgetnek. Aha, ez ugyanúgy. Kapcsoló. Nothing interesting in. Így se enged be. Nagyon jó. Just a bunch of Szekrény. useless crap. Csomó haszontalan szar. Egyre jobban halkul a stream. Ja, mégse bocsánat, az én telóm egy szar. Hát, mitől halkulna? Drága. Viszont mi van? Mit kell csinálni? When was the last time I was here? I don't know. Years ago. When Molly left. Ja, itt még van beszélgetés. Hé, ne így áll a vizemből, öcsém! That was a wild night. Akkor egy gyökér. You know, Sonny, you can call me. Not just when you want to investigate some shady case from a shady dame and you need a big meat shield to cover your ass.
Vagy fehér élő pajzs. Times have changed, Marty, and I don't call anyone. All right. Nem hívta fel, ide jött. Whatever you say. Nem értek az ilyen játékokhoz. Hát ki kéne deríteni, hogy hogyan jutunk be a bárba, a Didi bárba, mert ugye nem mehetünk be elől. Aha. Ez jó volt, itt valami történt. Mi volt? Új funkció? Milyen új funkció? Vagy mi volt? Mit írt ki? Nem láttam, mert a sütit nyomakodott a pofámba. Nincs semmi olyan, ami... Nem emlékeztek? Mit írt ki? Mi volt? Mit kaptunk? Valami új valamit elértünk. Előbb jöttem volna streamen. Szevasz, szia uram! Szia uram, szevasz! Én a beszélgetést sem látom, mert vaksi vagyok és lassú. Ja, hát akkor így nem lehet túl élvezetes ez a játék. Azért mondtam, hogy full screenbe kinyomom. Nem iszol. Szóval nem tudom, hogy hogyan tudnánk bejutni a cárba. De már rád akartam kattintani, csak átváltott a kép. Hát, menjünk el a rendőrkapitányságra, mert ugye beszélt a csajról. Aki itt van bent, a előadó csaj, lehet, hogy ő fog nekünk valamit adni. Tiszteljük a kabátjuk, a sünök. Az ég szerelmére állna. Nem, semmi hatása nem volt. A hülyes sünöknek, lyukas! Nem iszol bele. Hát nem igaz már, hogy nem bír magával. Lehet velük még beszélni? Aha, így. A zúg, az... Most nem tudom mi baja lett, hirtelen itt megőrült és csetlik, botlik be, esik az asztal közé. Nem tudom mi baja van. Menjek be stripperkedni? Hát valami lehetne, az akváriumos halak a legokosabbak, az... Csak újra együtt bandázik. Jó, oké, azért halad előrébb a beszélgetés. És ez a csodás időket élünk. Valami lesz itt, ha tovább haladunk. Hey, that reminds me. Look at what I found under my coat. It's her Majesty Big Bertha in the flesh. Előkapta a sörétest. Mit találtam a kabátom alatt? Köszönjetek Nagy Bertának, ez ekkora egy hülye. Manocska, mit vergődsz? Ne lőd már fel a poharamat, mi bajod van neked? Mi bajod van neked most? Mi van, öcsi? Megőrült. Menjél, keres valami izét, amivel tudsz valamit csinálni. Az alig egy perc emlékeznek vissza, mi történt. Szokták mondani, hogy annyi memóriád van, mint egy... Ja, értem, de hát az mi volt most? Hova csatlakozott? Vagy csak nehezen rakom össze? Na, menjél babácska, csinálj valamit. Ja. Szevasz, mehetsz, meg vagy simogatva. Én is csak vicceltem, egyszerűen sose unom meg ezt a kettőt. Van aranyosak. Nem is értem, miért gondolták, hogy rálőnél egy másik rendőrre. Na, valami legyen már. Baszki, nem hiszem el. Na, szia sütikém, szerv, szia.
Levered a poharat, meg mit tudom én. You're right, Marty. And we all know it was an accident. See? Az vagy nem írja ki, hogy mikor van vége. Mi van csirkék, hogy mikor nem beszélnek tovább. Tűpárna tud beszélni. Fuck off. Oké, húzzunk a vérbe. Hát akkor kérdezzük meg a Csajszit, szerintem ő még mond nekünk valamit. Hey, Monica. Remember that invitation from the other day? Oh, yeah. I'm so sorry, Marty. I'd love to, but I've got a lot of work to do. You know how it is. Please tell your sweetheart that I'm sorry. Okay, I understand. No problem. We'll meet at the annual party anyway, right? Yeah, that's true. I'll tell Laura. Nézni nem nézzük. Feeling that we'll meet again tonight. Strange. I have that feeling too. That's weird. I was just thinking the same thing. I have a strange feeling that we'll meet again. Jó, ez már többet nem, nézzük hát, ha ez segít. I see you're swamped, buddy. I've sent the old lizard away. I don't need him to foul the air anymore. I hate his kind anyway. Well, because he's a reptile. No, because he's a good-for-nothing piece of shit. No, yeah, that's true. And you letting off some steam? Something like that. We'll go and check out some seedy joint. We're cops after all, ain't we? And this is still Clawville. That's true, pal. Protect and serve. Na talán valamit kapunk. Get a room, you two. Shut up, Marty. Nem kap. Új funkció kérdez. I see blood boils here. We're in deep guano for sure, Marty. Isn't it your lucky day, huh? Are you thinking about some stupid shit again? We? Excuse me, sir, but Great wilderness. Just keep a low profile, will you? It's New Year's Eve. We have enough dangerous lunatics running around already. Don't worry, Chowhound. We know what we're doing. Új kódex bejegyzés. Na végre, előrébb jutottunk. Yeah, of course you do. That's what I'm afraid of. Nyitott tetős üves poharas akvárium. Hát ebből én csak iszom. Szívd az akvárium halászlét, hogy fennakadjon a hal. Micsoda, ami fontos, azt nem jegyzem meg, de ami kínos nem fontos. Szórakozás, azt megjegyzem. Na, kaptunk egy kódex bejegyzést, most már jó lenne, ha valóban eljutnánk. Hol az új kódex? Kodex! Kétfejű kontinens. Kétfejű kontinens. Ez az Alterra. Vidék három nagy kontinensek között ugyanaz, csak a második legnagyobb, amit találhatók a világ legfejlettesleges államán. Vilézia és Shallow. Alterra. Oké, ez miért fontos nekünk? Van a térképen Alterránk. De Atlasz az a miénk. Nincs. What is it, Santino? Nothing, sir. Előbb tanultam meg egy játékot jól játszani. Mint egy törítételt. Ami egy A4-es. Hát a törítétel, igen, ráadásul tudod, hogy úgyis kamu, mire megtanulod.
Ha lecsúszik a nyelőcső csúszdán. Fúj! And you need something, Martin? No, sir. Then get out of my sight, birds. Nincs több, nem tehetünk fel több kérdést. Hopp, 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 de itt még volt kérdés. Hopp, dog, na. What have you heard about the hot dog? Is it still standing? Tudjuk, hogy áll. Ekkora kamu. But I don't frequent that neighborhood. You shouldn't either. Things have escalated there recently. What do you know about Ibn Wessler? What's the old rat been up to lately? They say he's keeping a pretty low profile these days. But he's been seen in the company of the Attorney General. Attorney General Hamtaro, eh? That's interesting. Thanks. Why are you so interested in that rat? If you want another hole in your comb, I could help you too, you know. It's just professional curiosity. Yeah, of course. And I'm a fluffy little Labrador. Whoa, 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 you forgot to mention this nugget about the case, Sonny. Ibn Clucking Wessler? What the hell did you get into? Far as I remember, you didn't let me tell you in the first place. Well, you're in now. No way back. You're a piece of shit, Sonny, you hear me? What's this all about? Easy, chicken. I'll tell you everything soon enough. Let's just get the hell out of here first. If I already told you it's a pleasure working with you again? No, but that's always good to hear, partner. Cluck off. Kettől lehet még kérdezni. Igen. Why is it so quiet in here? Shouldn't it be a madhouse by now? The midnight madness is yet to come, Sonny. Just wait for it. My time's too valuable for that, pal. And you're trespassing. Rules of suspension, remember? I Tilos can see you're up to osztod, no good. Who, what? Ridiculous. If you say so. But I advise you to keep it low. Especially you, Sonny. How many days do you have until retirement? 121. 120 soon. Don't be a knucklehead and get yourself fired. Thanks for your Most rúgnád ki magad. Bosco. I'm definitely coming to you again next time. Jó, őtőle lehet kérdezni? Nem, nála nincsenek kérdések. Nála nincsenek. Hát olyan nagyon sok mindent nem tudtunk meg. Mindegy, eddig ami a legjobb volt, azt tettük. Ugye elmentünk ide, elmentünk a rendőrségre. Ugye ez a 3 hely van, ahova mehetünk. Nem, most visszamegyünk ide, mert itt valamit pofáztak erről. És lehet, hogy kapunk új... Eddig is itt volt. Is this still a thing? The situation's getting even worse, Marty. Have you heard how the young Ja, nem. mothers of Az the új. Cobbler district are forced to make a living? I have no idea what goes on in the hive, Sonny. I don't think I want to know. But you're still gonna tell me, right? Prostitution is the lesser evil. What's worse is that some folks have to sell their kids when they're still larvae. Wait, what? Why? They pay a hefty sum for each of them downtown. They sell them as gourmet food Hú, in the... Oh, I'm gonna be sick. We made this city, Marty. Clawville didn't do this to itself. Don't ever forget that. oké, és bemenni nem lehet, de... El akarom kezdeni a pitypang, polip, medúza, gomba képemet. Te jó ég, mi van? De nem tudom, hogy digitálisan vagy lapra rajzoljam meg. Hát attól függ, mit akarsz. Vagy összetekeredett a kábel. Na beszéljünk ezzel a majomgyíkkal, erre mögé kattintottam.
Kérdezősködjünk. Hát ezt már szétkérdeztük, ezt a hülyét. What's this no insects allowed shit? You're not like that. Ez már volt, nem? Jön a többi. Így van, így van, így van, így van. Itt már voltunk. Ide beengednek végre? Nem. Menjünk vissza akkor az Atlashoz, vagy mi a klubhoz, hát ha... Nem. Jó, ez a hülye most esetleg nem enged be? Nem lehet kérdezni? Tőle nem lehet kérdezni. Tőlük? I think these types of women only see faceless tuxedos, cufflinks, and Louise? Louise-tól talán lehet. Nem. Louise kész? Louise ki van ütve? Oké, hátsó bejárat nincs. Kaptunk valamit? Szerintem nem. Nem. Kódex. Az a baj, itt csak olvasni tudunk róluk, ez semmi. Ezt a Deborát elő kéne keríteni. Zöldfülűek vagyunk, hát az biztos. Rohadjon meg. Oké, menjünk haza, hát ha... Ja, itt is lehet kérdezősködni. Have you been there before? Never. You know, it's not my style. It's too fancy for me. I'm more like the smoky, smelly, ramshackle little joint type. Yeah, same here. But we're not gonna mingle like this, right? We're not searching Na for a végre table már. on New Year's Eve, okay? We'll go as we are. That'll be exciting. Let's just stay out of trouble. What trouble? That's the spirit. So she just turned up with a message and this flyer, and you fell for it? Maybe I was bored. Or maybe there's more to this thing than meets the eye. Yeah, there's always more. Maybe I just wanted to meet you for old time's sake. That's not funny. I've never had a good sense of humor. You know that better than anyone. That's for sure. So the Tsar Club, huh? My city's on fire. Sounds good. But that's all? It's kind of weak for a clue. It's not a clue. It's just a guide. By the way, it's New Year's Eve. We deserve some fun, right? Well, that's true. But it's never that easy with you, Boss Bird. There's something you're not telling me, right? Nothing important, Marty. Yeah, if you say so. Oh, hi, Mr. Sinclair. How are we? Sinclair is doing fine, thanks. Anyway, you still talk to your guns? Yeah, and so what? Other animals talk to their plants. And you? Crazy, isn't it? At least a gun has a soul, and it's useful. A fegyverekben van lelke, az. I can't believe you're allowed to walk around freely, Birdie. Oh, if you only knew what I'm packing right now. I don't Fú, want de to jó know lenne what's már under your haladni. feathers, Marty. Jó. Oké, mire jöttünk rá? Még mindig nem mehetünk be ebbe a Nothing interesting. tököm már, azt nem. Szabó, vagy mit mondott? Valami Szabót mondott, hogy kéne valami ruhát találnunk, mert ugye nyilván azért nem engednek be minket, mert elég szarul nézünk ki. Az itt le van fogva ez a térképrész. Ó, egy csomó le van fogva.
ott már semmi nincs. A klubban nem engednek be minket. A rendőrség... helyek, mik vannak? Igen, ez a... igen, ennyi van. Debóra... valaki itt nem volt Szabó. Ez Dr. Bagoly. Kicsit helpelhetne egyébként a program. Nem sokat, csak egy pixelnyit, mert így eléggé el lehet benne veszni. How many days did we have our first squad car? About 3, I think. Before we 3 crashed into that napig. tank of acid. We? You crashed it. Don't blame it on me, Marty. Hajtottunk. I was unconscious, if I remember correctly. Ez kicsit olyan, mint a macskafogóba. Én vezettem? Akkor belementek a That's your szögekbe. problem, boss. You should be more careful with low-hanging concrete blocks next time. Yeah, I've been paying attention to that ever since. Do you remember? Time sure ma- És egy kép van, nincs több. Nem tudunk esetleg fölmenni? Nem. Ezeket szerintem szétfaggattuk. Ehhez lehetett kérdést föltenni? Az volt, hogy nem. Ez a csaj kéne szerintem, hogy adja már nekünk valami ruhát. We'll meet again Még tonight. ma éjjel találkozunk. Bla bla bla. Oké. Do you still drink that garbage? Hey, it's not garbage, okay? Allegedly, they've used it as medicine. Yeah, once they used to heal with bloodletting too, Marty. Don't believe everything that's on these labels. You're not a little chick anymore. Okay, Dad. Jó, hát gyakorlatilag már a szöveget mindenhonnan kiszedtük. Ami csak lehetett. Nem lövünk. Na jó, én nem tudom, nekem nincs tippem. Oké, hogy That crest klikkelgetős, reminds me. meg ilyenek, de Cherry nem, badge. nem vágom, mit lehetne még csinálni. Szerintem valami funkciót nem tudok használni. Yeah? You know, boss, unlike you, I'm on duty. Good, we may need it. I have my own És too, lehet, hogy for szükség lesz safety. rá. But Blood Boil took yours, didn't he? So, Ah, I get it. My beak is closed. Há, ilyet kacsintott. If it were up to him, only dogs would work at the PD. They're racist old bastard. Blood Boil is an asshole. We couldn't dress up that fact even if he wanted to. His only merit is that he's damn good at what he does. True. I guess he is keeping this whole institution together. When he retires... Bam. The whole house of cards will crumble. Senki, nem tudom, nem segítetek. Senki nem segít. Senki nem segít nekem, hogy mi van. Megpróbáljunk bemenni. Adjunk neki egy, nem tudom, itt a nézéssel van valami? That's not a guy. That's a demon. Ez valami démon, nem. Jó. Kérdezni nem lehet, hát ha mond még valamit. Gentlemen, how can I help you on this wonderful chilly night? We're expected Chilly in the night. VIP lounge. My apologies, but I don't remember ever seeing you. Nem rémlik, nem, ezen már túl vagyunk. Whoa, look at that. Isn't that the new... It is, Marty. A brand new 942 Silver Hawk. Haven't seen such beauty since I left Averia.
Oké, ez is megvolt. Ez még a múltkor megvolt. És fogalmam nincs, hogy... Tehát mindenkire kattingattunk, tárgyunk. Ja, most valamit kaptunk, egy új kódex. Várjál, megnézzük az új kódex. Országban kis madarak laknak, festői szépségű modern hely, amit egy demokratikus parlament irányít. Határait két tenger most, és gazdag fölmarják. De ezek szerintem csak ilyen... semleges állapos helyezkedik, ez nagy hús. Ja, szerintem ezek... igen, ezek csak sztorik, ez nem kerül rá a térképre, mint új helyszín. Nincs új helyszínünk, és igazából kellene valami ruha, amivel... vagyis hogy valami... Azt nézem, hogy van valami, amit nem látok. Nem csak lapozni lehet. Tehát, hogy kéne valami ruha, vagy valami, nem tudom, amivel bejutunk kúsba. A csajhoz. De a hálószoba zárva van. Új cuccunk nincs. Az összes kérdést feltettük. So, am I staring quietly enough? Ja, itt meg folytatódik a párbeszéd. Creaking a bit when you shift your weight. Kicsit so, nyikorog alattad, amikor az egyik láb... Akkora egy hülye. Ó, de ezek kurva jók, de ezzel előre haladunk. Megvan, miért jöttünk? I'm ready. Yeah. Egyébként meg vagyunk, na. Grab your map and let's hit the road. És tapossunk bele. Na végre. Jó, várjál, valami történik. Szia! Ja, már köszöntem. Szerintem én nem tudom, de nem akarok butaságokat mondani, talán... meg nem hiszem, hogy lehet. Nincs új, de még akkor lehet, hogy most fogunk elindulni. Körül akar nézni, jó. Oké, azt mondja, hogy induljunk, de... térkép. Mintha említett volna valamit, hogy akkor mikor indulunk már. Most kéne visszamenni. Let's just knock that giant out, shall we? Easy peasy. Nem lehet valahogy elcsalni ezt a hülyét? Nem hiszem, hogy itt lesz animáció, hogy így odébb megy. Van valami, amit nem látok. Posztert néztük, mindenki, beszéltünk a gólyával. Nagyon jól néz ki ez a játék, csak hogy mondjam, a legtöbb point and clickbe azért, vagy a legtöbb nem, tehát a point and clickbe ugye azért van valami, ami egy nagyon picit segít abba, hogy mi minden van már meg, hol tartasz, és ha eltévedsz, kb. Mit csinálj. Itt mindenkivel beszéltünk, mindent megnéztünk. Várjál, ezt nem kérdeztük ki. It is even more inconvenient for me, sir, but this place doesn't like coppers. De ez már megvolt, csak mondjuk nincsenek kihúzva a kérdések. And there are some I'm strictly forbidden to. Please. Listen here, you cow. Do you have any idea who we are? You ever read the papers? Ezt már láttuk, ezt a szöveget. Of course, I know who you are, sir. I read the news. Rengeteget olvas, bla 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 bla, ezt már láttuk a múltkor. Say, big guy, you know Mr. Lewis Hayworth? But of course, Mr. Hayworth is an impeccable gentleman, and also a frequent visitor of the club. Is that so? Good Na, to ez know. már új. And? I'm afraid that is all, monsieur. What can you tell me about the first lady of the place, big guy? You mean Miss Natasha Katsenko, sir? You're right on point, pal. Nothing you don't know already, sir. Just try me. Well, she owns the place. And, that's it? Well, that's, unbelievable. Pardon, monsieur, but I'm not permitted to say anything more. Nincs felhatalmazás, mint ezt is mondta volna már. Just one more thing.
This list of yours, where should we sign up Na again? végre, egy picit megindult megint I'm valamerre. afraid if you don't know, it's not my place to tell you, sir. Excusez-moi, the regulations, you know. You hear that, Sonny? I do, Na Marty. kapd elő a I Bertát. do. Baszki. I'm gonna lose my crest from this guy. Jó, ő is kezd ideges lenni. Just don't get too excited, Marty. Not tonight. Ez nem az az eset, nézd fel magad. De ez az az eset. Amikor azt hinnénk, hogy előrébb jutunk, akkor nem. Akkor nem jutunk előrébb. Let's just knock that giant out, shall we? Let's just not do that. Okay. Na igen, ez itt nem változott. One day, neon signs will cover the whole world. Ezt már láttuk. De ez csak a táskában van, ezt nem tudjuk használni. I haven't dusted. Aha, erről csak beszél. Tehát nem tudjuk az arcába tolni, hogy... Vagy de... Kihallgatni ezt nem vihetjük el. Hát csak itt van egy ilyen billentyűzet. Ezt nem lehet valahogy kicsire rakni. Nem lehet itt valahogy desktopot nyitni, mert van itt egy olyan, hogy... Van itt egy olyan, hogy... Billentyűzetek. Jó, már nincs olyan irányítás. Lehet, hogy valamit... Tárgyak, nem, túl vagyunk. Állítás, kilépés, nem. Térkép, notesz, nem. Dialógus, átlépés, túl vagyunk. Navigáció. Szétkérdeztük. Let's not bother her. Okay, boss. Ne zaklassuk, ezt ismerjük. Let's not bother her. What a beautiful A work of art. Aj, hagyjad már! Louis tényleg nem tud nekünk semmit Hey, that's segíteni? your old friend, right? Wait, what was his name? Lawrence? Lamar? No, Liam. Lewis. Yes, it's him. Na, még itt van To be honest, valami új. Sonny, I always thought that guy's not all there in the head. Nobody's perfectly sane in Clawville, Marty. But if not for this old rabbit, I wouldn't be here today. I'll never forget that. Should I thank him for that? Or kill him for it. You're reading my mind, boss. És, ő se tud segíteni. Azt gondoltam, esetleg valamit mond. Itt kéne valamit fölvenni. Hogy össze kell pakolnunk, de mi a szent szart pakoljak össze? Ez nem vesz föl semmit. Hívni nem tudunk senkit. Fiók üres, kipakoltam. Maybe in another lifetime. Túl vagyunk ezen. Nothing interesting. Hálóba nem mehetünk be. Szétkérdeztünk mindent. You're getting older, Marty. You look like shit. Gee, thanks. I thought angels don't grow old. Leave it, will you? Sure. Boo-hoo. Why are you staring at me like that? I was just thinking about... Oh, what the hell are we looking for anyway? Jeez, old bird. You want to look around, remember? No, I mean figuratively. Oh, well then it's a Yeah. good question. Hanged if I know. Thanks for your help, partner. It's a pleasure to work with Pedig you azt again. sugallja, hogy körül kell nézni itt. Don't mention it, boss. A long time ago, when an animal was starving, they bit someone. Worst case, they killed or ate them.
That's being a predator, isn't it? And that was our job. Yeah. What are you getting at? Well, it's not the case anymore. Animals are eating each other out of pleasure. It's a poison. They're... Ah, Sonny. We just got old. It's not that simple, Marty. Ezek új szövegek. A kosnak nem lehet jelvényt mutatni. Szarik a jelvényre. De nem lehet semmit mutatni, nem tudod használni a tárgyakat. A tárgyak csak vannak. És akkor majd használódik, amikor olyan esemény van. Tehát nem tudok olyat, hogy előkapom ezt a izét, és akkor ezt csak így meg tudom nézegetni, hogy mi van. De... Igen, jobb gombbal kilép. Simán egérrel meg csak elolvassa. Ironic, but ever since I've been on furlough, with only my fake back... A hamis jelvény, így van. Látom, hát a hálószoba, de miért van így, és nem lehet bemenni? Kit tudnánk hívni? Most nem jön ki telefonszám, akit tudnánk hívni. Nincs azon a nyomorult izén telefonszám. Nincs. Mitől lenne? Ezen nincs. Akkor jegyzeteink között nincs valami... Cárklub. Nincs egy telefonszám, tudjuk felhívni ezt a helyet. Hát a Natosát tuti nem tudjuk felhívni. Ez csak szöveg. Ki volt nálunk, Debora? Nincs telefonszám. Nem mondott valamit az atyúk, hogy keressük őt, ha nem tudom. Azt gondolkozom, csak az a baj, hogy a múlt héten volt, és tökre nem emlékszem rá, hogy... Nem tudom. Bármi, amit gondoltok, kattingatom, megnyomom, megnézem. Nekem nincs ötletem. A legtöbb dolgot itt a rendőrkapitányságon lehet. Itt lehet még kérdezni? Már nem. Igen, ez tök ugyanazt mondja, és tök ugyanazt mondja itt is. Mi van, csirkék? Ja, ezen már túl vagyunk. Ezt a hülyét nem lehet. Ez új. You know, this says a lot about this city and the police in general. Yeah, maybe Blood Boil meant it as a deterrent, but it sure sends a different message to the common man. Yeah, he was born into the wrong age. He belongs to a time when everything was decided by who's louder and bites harder. You're probably right. In an age like that, we wouldn't be alive anymore, pal. Na végre, ezen a szaron múlt. Máshol kiad ilyen kis jegyzetet az embikkel. Na igen, hát minden szart meg kell kattinni, de nem láttam, hogy ott van valami a falon. Nem vagyok egy jó nyomozó, az már látszik. Főnököm és élő legenda, aki gyűlöl. De hát ez... Ja, új infó van. Velős csont. A város a világon most már összefogni ellene.
De finoman szólva nem jártak sikerrel. Kasztóriai klán végleg kihalt, és a rendőrség egy kis időre visszanyert a rég dicsőségét. Ennyi? Ennyi infót kaptunk a kutyáról. Kutya? Jó, akkor nézzünk körül a izén, otthon. Itt van-e valami, amit nem láttam? Végkönyv, város, Martin, telefon, papírhalom, olcsó viszki, kapcsoló képek. Itt mindent megnéztünk. Nézzük meg ezt a patkányburgerezőt. Igen, erről beszéltünk. Palacsinták ura. Bent. Zenegép, poszter, megnéztük, hideg kávé, firka, menü. Mindent megnéztünk. Szanaszét kérdeztük, kihallgatni, senkit nem tudunk. Ezt a legyet nem tudjuk kikérdezni, kihallgatni, senkit nem tudunk kihallgatni, az a durva. Várjál, próbáljuk meg azt, hogy cárklub, és próbáljuk meg... Nem, ezt nem zaklatjuk, jó? Ezt a hülyét nem, ezt se tudjuk kihallgatni. Hát ez meg a haverunk, minek hallgatnánk ki. És hallgassuk ki a főnökünket, vagy mi a tököm? Reklámoszlop, drága Verda, poszter, megvolt, cégér, megvolt. Mindig a rendőrfőkapitánysága jön, szóval mintha itt kéne valamit. Itt mit nem láttunk? Automata, rendőrségi címer, megvolt, irodák. Az irodákat minek jelöli? Semmi dolgunk arra felé. Hát ezt gondolom kihallgatni nem lehet, kérdezni már nem lehet. Mindent kérdeztünk. Akkor miért nem tűnik el? Hát én nem tudom. Nem szoktam feladni dolgokat, de ezt így unom. Számomra ez így unalmassá válik. Azt mondja, kihúzza magát, ami kész, igen. Az összes kommunikációt lenyomtuk az emberekkel. Nem mindent húz ki, csak ami kérdés. Tehát csak a kérdéseket húzza ki, de mindenkit kikérdeztünk. És el kéne jutnunk ehhez a csajhoz. De hát nem jutunk be ebbe a rohadt klubba. To the club then. I'm curious about the show. Look, Marty, we're not going there to have fun, okay? I know. Most más a szöveg, de nem tudom mitől. 9. Oh, do you have any gum? Of course not. Chickens don't chew. Well, I'll go Csirkék crazy nem for a long rágóznak. ride without it. And I'll go crazy from you beaking it. Ez új szöveg. Persze nem tudom mire jött ki. Hogy a rendőrségről megyünk a klubba, az más. Á, szerintem ez volt. Ezelőtte is volt. Engedj már be, te gyökér! Szétkérdeztük. Jeez, look at that guy. Micsoda nagy darab majomarcú. Knock that giant out, shall we? Csapjuk ki. Easy peasy. Csapjuk ki a taknyot. Let's just not do that. Okay. Beautiful cop. Yep. As you. Ezeket nem tudok mit csinálni. Ennél több help azért lehetne benne.
Hát ebben semmi help nincsen. Mindenkivel mindent beszéltünk, nem tudom, lehet, hogy van egy pixel, amit nem kattintottam meg. Na mi a tipp? Mi legyen? Mert ennek így nem sok értelme van. Előre jutottunk a semmibe konkrétan. 1 órája nézzük a semmit. Jó, mondjuk nem, mert végighallgattuk a beszélgetéseket, meg a dolgokat, de... Do you remember when the Clawville Chronicle was a really high-quality newspaper? You mean when they wrote something about us daily? Mindent 6-szor kell megnézni. De már azt láttuk egyszer. What exactly happened to them? No, they got bored with us, Marty. And to be honest, so did I. But still, here we are working together again. Yeah, hilarious. Parádés, hát de szerintem ez a kódex bejegyzés megint csak valami mellékszöveg. Csirkekopók. Kéne nekünk még itt hely. 2 hely van, amit nem tudunk, 2 hely, egy rakáshely van, amit nem tudunk felderíteni. Minden ellakadt van. Itt van 2 hely. Ez nem tudni, hogy mi. Tudja, az egyik lenne a Szabó, aki majd ruhát ad nekünk. Mert ugye valami ruha kéne. Vagy valami ilyesmit csillabizáltam ki a vergődéséből a 2 majomnak. Maybe in another lifetime. Oh. Maybe I'm really gonna write that. Just a bunch of you. Volt már olyan, hogy a nyullal beszéltél. Ha volt olyan, akkor itt kell, hogy legyen a szereplők között. A nyullal beszéltem, Louise-zal, de a kossal nem. Ha őróla van szó. Louise. De a kos nincs. Szóval a csirke és a nyúl együtt beszéltél. Csirke, nyúl. Valami kos pedig, mintha lett volna. Ja, az a hülye, a kidobó. Erre gondolsz, nem? A Cárklubban ez a barom arcú. Yes, gentlemen. Ezt már végig beszélgettük, igen, a kossal. Érdekes, hogy a kost... hogy a kost nem rakja bele, mint szereplő, vagyis mint... igen, mint szereplő. Lehet, hogy nem fontos. Hey, big guy. What's your name again? My name is Archibald, sir. Archibald. Ez ugyanazt mondja, Archibald. Archibald, takarodj az útból. Személyinfo. Hát de, és ezt miért most teszi bele? Hát már a múltkori beszélgetésben elmondta ezt, hogy ő Archibald. Húha, vannak furcsaságok akkor ezzel a játékkal. Erre jó lesz odafigyelni. Akkor, és ezt már a múltkor olvastuk, akkor, amit egy hegy úgy beszél, mint egy költő, és olyan szaga van, mint egy istálónak. Szerűen szor, ez a...
Basszus, ez a múltkori dolgainkat nem mentette el a játék. Say, big guy, is this your job? To stand in front of the club and keep out decent A fellows nyúl like és a us fekete all kakas. night? Azon túl vagyunk, igen. A nyúl vitte el a Deborát, ő vitte haza. Ez a munkát csak állni itt a kló előtt egész éjjel, és nem beengedni ilyen remek fickókat, mint mi. Na, nem teljesen uram. has many other kinds of jobs for me. Ezt is láttuk, ezt a szöveget. Like what? Exactly. És nem akar válaszolni, mert ilyen kis gyökér. Permitted to say anything more about the matter. Regulations, yeah, I Igen, know. ezen tökre This túl vagyunk. bullshit just gave me a headache. So sorry to hear that, sir. Igen. Hát kihallgatni senkit nem tudunk. Mindent megkérdeztünk. Let's just Bemenni. knock that giant out. Let's just not. Ő semmit nem csinál. Ő velünk van, Louise. Ő hozta ide a klubba a csajt. Sonny, my dear friend. Hi, Lewis. This is my partner. But Hát I'm az sure előbb már you already kattintottunk know. erre. Tisztában vagy? You have no idea how happy I am to meet you, Mr. Marty. I'm a big admirer of your work. Pleasure's all mine, Lawrence. Lawrence? Na jó, ez új. So, the legendary chicken... Don't ruffle my feathers, Lewis. Those days are long gone. We're just here for the entertainment. Or something like that. Na, lehet, hogy ő segít bejutni. Na, köszi. Pedig ezzel már beszéltünk. Az előbb rákattintottam, és semmi újat nem mondott. That's a... Fura. Are you inside? I have something to do, my pal, but I'll try to make it... Fő attrakcióra bent lesz. Ezt is olvastuk már, igen. Okay then. Catch you later, pal. Ennyi. Ezt már olvastuk. Ezzel nem jutunk előrébb. Is Lucas really such a big fan? Na igen, aki nem tudja a nevét. Ja nem, várjál, itt mint valami Is mást Lucas mondott really volna. such a big fan? Lewis. And yes, he's got the whole Chicken Police book series. Damn his taste. Százszor Lucas meg really kell such a betudni. big fan? Azt hittem, hogy a rajongás miatt ő majd szerez nekünk valamit. Look, Lewis, that bouncer over there. Aha, így. Well, yes. He is a bit intimidating, but his manners are impeccable. Yes, indeed, but it seems tonight we're not on his list. Na végre. Oh, I see. Oh, I get it. I get it. You'd like to go in, but he won't let you. Yeah, something like that. No problem at all. Come with me. I'll talk to him. Na Much végre. obliged, pal. Szóval az van, hogy ide kell kattintani, oda kell kattintani, ide-oda, ide-oda, ide, és akkor ez a beszélgetés. Nem baj, jó ez így, csak fene se gondolta, hogy ez a mechanikája. Retro, munkába menet és hazafele is téged. Igazi sómi. Azóta csináltunk egy pókpolip horror erdő virágos, szedős horrorképet. Sajnos azt nem láttad, pedig jól sikerült az is. Yeah, thanks. Most Marty. megnyomjuk a Chicken Clubot, csak rohadtul nem jutunk be. Ha te esetleg játszottad már ezt, akkor segíthetnél néha, hogy mi What van. the hell's wrong with you, Marty? Valahogy a mechanikát nem fogtam föl. Menőn hangzik, mi? What? Did I say something wrong? Aha, most már nincs Is beszélgetés Lucas vele. really such a big fan? Akkor most ide megyünk újra. Kérdezni már nem lehet. Akkor úgy látszik, hogy tényleg kiürül. Na végre. Everything's fine, Mr. Hayworth. Hogy ittyeg? Neked is újdonság. Na, hát akkor... De lehet, hogy neked több logikád van rá. Look, this noble pair of
pigeons are my friends. They're on the list, okay? Hogy kamuzik. And as for you, you owe me one, gentlemen. Thanks, old pal. It was my pleasure to help you. As always. Nem olvasom fel, mert nem akarom felolvasni, mert csak lassulunk. Persze telefonon lehet, hogy nagyon kicsi a design miatt, de nem vehetem full screenre, mert akkor azt mondja a Safi, hogy no! Na, akkor most. Hál az égnek, bejutottunk a Didi bárba. There was no band in sight, yet the music seeped from the walls like years of cigarette smoke and the smell of spilt whiskey. Behind the bar, rows of fancy bottles reflected the harmonious voices of pretty dames and the clinking of crystal glass. It was the kind of place that makes you drunk, even if you've never had a sip. A dangerous place for someone like me. No matter how alien I felt, it was strangely like coming home. Welcome to the Tsar. Here we are. Oké, na nézzük. I take you to the nicest places, eh, sweetheart? Oh, does it mean you're buying, honey? Don't even think about it. Ezek hogy szivatják egymást? Men these days. So, we're here to find a dame called Natasha. I have a hunch she won't be hard to find. Let's mingle and try to avoid Ja, mindjárt lesz suspicion. műsor. Just like always. No, Marty, not like always. This time it's for real. Most tényleg. Ugye előkapja a Bertát. Itt ráadásul körbe lehet fordulni. Nézzük meg, hogy milyen tárgyak vannak. Végignézzük a tárgyakat. Verőlegény. Cica fiú. Na akkor előbb nézzük meg a plakátokat. spotter guy. He was kind of good in Death of the Horse. Jó volt a ló halálában. You've seen every clucking movie. You know, Laura and I go to the movies a lot. When was the last time you went? Exactly 12 years ago. Oh, you remember that precisely? Let me guess. Molly? Yep, our very first date. I see. What did you watch? I don't remember. I just remember her. You're a clucking poet. I mean it. Ooh, I've seen this. Hicks Poodle plays a private eye, hired to look for a woman, then gets into some kind of blackmail thing that's connected to the first case, and... Hey, Marty? What, yeah? Nem nagyon érdekli. Leszarom, oké? Rohadt jók ezek a You think this is grafikák. one of those movies where the femme fatale gets everything in the end and the poor detective's left stranded? Yep, just like life. Bazony. Akárcsak az életem. Marha jó a design, elképesztő. Huh, another lupus movie. Jeez, is there nothing today they're not trying to sell with this guy? Whoa, don't be rude, Sonny. Lupus is a timeless genius. Tényleg Have you géniusz. seen Predator City? God, I'm still getting chicken bumps. Csirkebőrös leszek tőle. Who's that next to him? Cassandra Ruby Faye. Nah, never heard of her. Cassandra Ruby Faye. Oh, gods, even her name makes me go weak in the knees. Watch your blood pressure, pal. Figyelj, vérnyomásodra, ugye? Jöhet a szívgyógyszer. Szívgyógyszer, papi. Don't Egyed mind be. me. Just women and guns are my only weakness. Huh, no shit. Azaz. Amúgy nem repkednek
Ez alatt a játék alatt a csirkés szóviccek. Vagy tojtak az ilyesmire. Rohadt jó egyébként. Csirkebőr. Na jó, oké, akkor innen megyünk visszafelé. Megnézzük, hogy mik vannak. Jó, verőlegény. Oké, szerencsére csak megnézni tudjuk. Of course he's not. Ennyi, ezek is I merítettük? bet you wouldn't dare to go up to him and ask if he hasn't seen your fur coat. What? Why? I'm mad, yeah, but not suicidal. Are you chicken or what? Piss off, Csirke old vagy te, bird. vagy micsoda? Nah, chicken shit. Szari csirke. Na, mi van? Be kellett venned már a gyógyit? Oké, akkor ezt... Tehát így néz ki, kiszürkül full, amikor kiparkettázzuk őket. Azok messze vannak. Rókacsóka! Fox is a wolf who sends flowers. Róka is farkas, csak virággal a kezében. What? Mi? Oh, nothing. I read it somewhere. Semmi. Valahol. Ez kész. Fascinating. I didn't know you could read. Nem is tudta, hogy tudsz olvasni. Aha, very funny. Hát ez rohadt jó. Remember that old case with the fox and the raven? How could I even forget? Absurd, right? All that bloodshed for a piece of Egy darabka sajt miatt ekkora vérfürdő. Hunger can bring out the monster in animals, És ő képes right? kívül szörtök az állatokban. Sírósat nem akartál. Ja. Ha gondoljátok, tolba mondok. Tolba mi? Lowest and most primordial instincts, no matter how civilized they seem. As you say, Marty. Remember that other case with the turtle and the rabbit fella? Teknőság a nyúl. Oh gosh, Marty, where do you dig these out? My mind is a bottomless pit, my friend. Was the rabbit a runner? And the turtle was what, his És a buddy? teknős pedig a haverja vagy. His dealer, actually. Dílere. Ah, yeah, you're right. We found the rabbit near the river with a missing leg. Egy hiányzó lábbal. Two missing legs, actually. But yeah. Két hiányzó lábbal, de What happened igen. with the turtle in the end? It's a Mi is little lett a bit teknőssel a végén? Kicsit Your homályos bottomless nekem. pit of a mind is a dark and sad little place. The turtle thought he would run faster if he ate the legs of the rabbit. Markos teknős azt hitt, hogy gyorsabban fut majd. Megeszi a nyúl lábát. This city's seriously fucked up. Mi van, manókám? Ide jött simogatni a cica. Szia, öcsi. Végérvényesen elcseszett hely. Remember Van that még other itt case sztori? with the turtle and the rabbit fella? Oh, Nem, gosh, jó, ez Marty, már, where ez do you- már, ez már volt. Mi van még? Nehogy lecsúszunk valamiről. Hé, te se így áll a vizemből. I was hoping to have missed the main event. You're a rusty old cock, that's why. Rozog a vén szar vagy azért. So says the little butt jam. Mondja ezt a kis seglekvár. Mi a fene az a seglekvár? What? What? That's Seg not even mi? a word. Nincs is ilyen It is szó. now, all because of Már you. van. You should feel honored. Butt jam. Ez csak miattad. Ez olyan, mint a szívgyógyszer. Na, ne kakaskodjunk. You Seglekvár. know, Sonny, sometimes you're Pont like olyan an vagy, mint egy evil- gonosz kisgyerek. What is it, butt jam? Mi van, seglekvár? Nothing, old fart. Se én troll. What is it, butt jam? Fú, hát ez kurva jó. So, where the hell is Natasha? Azt is bekönnyezett a szám, látok, a tüzes vízből. Ezek a szövegek kurva jó. Let's ask that stud over there with those nice gals. Hölgy koszorúban azt a That guy fickót. looks Na, way too horny for my taste. Szarva Your az. sense of humor is bad as ever. You just need to get used to it again.
This is the life, huh? What's this guy do? Real estate? Mob accountant? Or is he a movie Gangster star? könyvelés, He looks like a filmcsillag. coat hanger to me. Ruhafogasnak tűnik. That was actually worse than the previous joke. Hát ez még az előzőn is rosszabb. I try. This is the life, huh? What's this guy do? Jó. Pincérnő. Haladunk végig, mert ez a pofánkba áll, ez biztos fontosat mond. Elég hosszú lába van. Gyertek, mókushoz képest. Nem akarok We're előítéletes not here lenni. to stare at pretty squirrels. We're here to investigate, remember? Azért jöttünk, hogy csinos mókusokat stíreljünk. Pedig elég csinos mókus. She's just Bámul. looking at anyone whose glass Kinek is került ki a empty, Marty. poharra? That's all. No, Sonny. She was staring at me like hard. And I Nagyon saw it. láttam. Marty, you're imagining things. Oh, wait a second. You see that, right? She's looking right at us with those big black Ha weird minket bámul ezzel a fura mókus Okay, szemeivel. Marty, don't panic. And just look elsewhere and walk away slowly. Lerüld a tekintetét és lassan Creepy little sétáljunk squirrel odébb. girl. Creepy little squirrel girl. Jó. Look, Utoljára hagyom a nagy csókát. I know it's not my place. Ne lopjál, öcsi! Laura's father went to that guy when his, problems had gone too far. Aztán nem azért, de ebben a világban, hogy működik a striptease. A bundájukat gondolom nem veszik le. Azt nem tudom. MeszQ, köszönöm az egyfős rédet. Szia! Üdv nektek. Nyomjuk a csirke... Majd azt mondtam, csirkepornó. Mindjárt lesz, de az macska pornó lesz. Nem tudom, csak nem veszik le a bőrüket, mert az már horror. Az nem striptease. No, I just... Look, fellas at the station are talking, All kinds Nem of baj, things. köszönöm szépen, hogy gondoltál. Plato, Bosco, and the others. Gondoltál erre? Kibújik a bőréből. Fontosak ezek, mert az egy darab néződ is kapja a perecet, vagy dehogy a perecet, mit kap? A csoport, vagy a csatornapontot szorozza, úgyhogy semmi gond. Üdv itt neked. És a társadnak. Vagy hogy hívják? Mi van ilyenkor? Másodtól meg kiégeti az agyam ez. A szénység tudod, a srácok is beszélnek az őrsről, mindenfélét morzsoplat. Talking, eh? About what? About why Mégis Bloodborne miről? took my badge? About what an untrustworthy alcoholic wreck I am? Look, I'm sorry, it doesn't matter. Good. And let it stay that way. At Seglek least we're vár. cracking this one together, yeah? Sure, Marty. Mi megvesznek egy viszkit? Miből? Hát ezt megvették. A man's Na. best friend. Lassan jönnek a fontos szereplők. A legjobb barátja, a csapos. Nem tudom mi a címe, mindjárt rá. A Chicken Police. Vagy mire? Chicken Police a játék. Ha az a kérdés. That's not a dog, Sonny. Ez nem That's a kutya ám. horse. He just Szóval has nem a very ló. weird mane. Csak furás rénye. I didn't mean him, Marty. I meant Nem the is bar. ráértem, Marty, hanem a pultra. Oh, I see, right. Yeah, because that totally makes sense. Akkor nem, akkor én is beszívtam, a pultra gondolt, nem a csaposra. Don't be shy, Sonny. Just ask him for a drink. Szígyelőskedjünk, Szori, csak kérj tőle egy Still talking to italt. yourself, huh? Great. Don't be shy, Sonny. Just Still talking Okké. to yourself, huh? 2 whiskeys, kid. Na. And no horsing around. 2 bourbont, fiacskám, de lóhalálában hol lehet? Ekkora gyökér. I've never had one before. Ezt sose hallottam még 1000-szer. Sonny, you gotta drive,
you're right, Marty. Hey, Longface, give me a glass Hagyj of mellé egy tap water. pohárka csap vizet is. sir. Coming right up. Én is uram, azonnal. That wasn't exactly what I meant. Nem egészen erre gondoltam. Don't be shy, Sonny. Just Ja, ezzel már túl vagyunk, bocsánat. Gentlemen, your drinks. Urak, az Yeah, italjaik. sorry, but we have to run. Thanks anyway, Várnunk kell, Bojack. ezért köszi Bojack. My name is Ja, not kaptunk egy. Bojack. A nevem nem Bojack. Tip you, pal, but I don't have Nekem any borra való, change, és nálam apró. Sure, sir. The czar welcomes you back. A cár mindig szívesen látja önöket, ezek után főleg. Sounds good, Bojack. Nem Bojack, te bunkó. Lehet lópisi lesz a piájú, simán amúgy. Valamit kaptunk, egy plusz valamit, piát. Come to daddy, darling. Gyere a pucihoz, drágám. Na, kaptunk egy... Ja, ezt elloptuk. It's kind of weird, don't you think? Drágámnak hívni a piát, azért kicsi aggasztóan gondolod. There's someone who calls his gun collection his harem. Aki háremének neve, ja igen, a fegyvergyűjtemény. I'll shut it. Good birdie. Ennyi, egy. Okos kis madár. Anything else, sir? No thanks, Mr. Ed. Keep up the good work. Köszi kincsem, fú, ez azért milyen easter egg. Köszi kincsem. Aki nem tudná, az egy magyar híres ló. Ez a játék meg magyar fejlesztés. Fú. Anything else, sirs? Oké, akkor most jönnek a kérdések. Natasha, mikor jön? Have you seen Natasha tonight? Abrakszag. Láttad Natasát ma este? Ekkora bunkók, úristen. Frankon bekönnyeztem tőle. Abrakszag. Not yet, sir. But she's coming on soon. Nem sokára ő Tell me következik. anything Na. about Mr. Ibn Wessler. Fenébe. És tudsz nekem, amit mondom, Mr. Wesslerről. Na, az a vasia. What about, let's see, $5 maybe? $5 akarja lefizetni. You haven't even paid for your drink Még yet. az itált se fizették Yeah, ki. yeah, stop riding on the details. Ne Now, lovagoljuk már a you do your részleteken. job and we'll do ours, okay? Ez ekkora hülye. Caravan Palace a szám címe, ha valakit érdekel. Brutál jó a klip. Versenyló, azaz. Milyen klipnek Caravan Palace? De milyen számnak a címe? Ami itt megy a háttérbe. I mean, we're not here for work, of course. We're just here to relax. Gazella Strip. Ja, gazellás. Mi az? Milyen úgy értjük, hogy szórakozzunk, hisz azért vagyunk itt, csak hogy jól érezzük magunkat. Exactly. Ahogy egy Just a Gazella little Strip. fun. Már igen, már összeraktam. Egy kis mókázás. Hát persze, uraim. Oké. Akkor most jön az a... Hey, there's Fillmore. Who? Oh, yes. Ja, meg kell néznünk a személyeket. Because that's what he calls himself, right? You know, Épp ez a neve. We had some seriously wild cases together, yes. Mainly in Averia, way before Clawville. Another place and another life. sounds good. Like the blurb of some cheap pulp fiction book. Yeah, it was the exact opposite. But the old bird's worth saying hi to. Ír egy hellót. Hello. The old hawk looks like shit if you ask me. Sólyom. Tényleges sólyom. Elég kutyául fest. Just like looking into the mirror. A tükörbe néznék, hát igen. Kutyául The fest a old hawk looks sólyom. like shit if you ask me. Oké. Well, well. Na dumáljunk vele. This is the great detective, Marlowe. Blow me, Privát Sonny. kopó. You know I don't use that name anymore. Kompeszoni.
Okay, Mr. Dumbass alias Phil Marlowe. Oké, Mr. Tök hülye álnevű Phil Marlowe. Tök hülye So álnevű. says someone who tried to go undercover with a feather pillow mafia is a turkey, right, Mr. Turk Cayman? Pulykaként beépülni a tolpárna mafiába. Hey, that was a long time ago. I was young. And I stick to my principles and my stupidity. Phil Marlowe, and that's that. Don't rile me up, you old fart. Okay, okay, fair enough. Sorry, I'm a little... I know the feeling, pal. By the way, what are you two doing here? You stick out a bit. Are you here for a good old-fashioned beating? Jó kiadós verésért jöttünk. Na, még egy. Like someone who sat on an electric pole. Mi lógunk ki, azt mondja. Öreg borzasztóan nézel ki, mint aki fennakadt egy villanypóznál. Hogy is érzi magát. 160 centi, fele csak a lába. Angyali hang, ördögi szem. Oh boy. Something like that. Just Ugyanez. the exact numbers yet. Nem tudom pontosan a paramétereket. Natasha nevű nő cihívott ide If I'm minket. not mistaken, the joint is Hé, ez hers. a hely. Yeah, she owns the joint, amongst others. Well, good luck, guys. That broad has a reputation. She's not the kind to toy with, if you know what I mean. Any useful information? Szinte kapar a torkom, hogy nem iszom. De miért nem iszol? Folyton teát akarok inni estére. Ha miért nem iszol? Én is iszok. Én nem nagyon szoktam, de ilyenkor iszok. Ha egyedül vagyok a gép előtt, akkor szinte nem is iszom. Stop clucking around, Philmar. All right, but just because of the old days. Look for me after you've talked to her. You wouldn't understand what I have to say about her before then. Don't leave unless you're thrown out, in which case, you know the drill. We don't know each other, I'll deny you in a blink. Tettem be egy új csati játékot 5000-ért. Hát nem annyira új, meg nem annyira kreatív, de... hogy legyen egy olyan is, mert amúgy elő volt készítve. Új nyom, na végre. Semmi különös egyébként, az csak ilyen egyszerű, mert... Maszkacsó mondta, hogy jó lenne valami. Hoppá! Azt ez mi volt ez? Jött két személy? Aha, de előbb megnézzük a... megnézzük az újakat. Jó, ez gyakorlatilag az, amit ő is elmondott. És egyik, akiben még mindig meg lehet bízni. Jó, oké. Olyan, egyedi is tökéletesen átlagos fickónak tűnik, de rég... Jó. És nyom egy... Volt személy még egy, akit nem láttunk? Mint a 3 tiling lett volna. Jó, akkor nyomok. Ez a nyomok. Melyik a nyom? Ja, ez az új. Jó, erre azt mondja, úgy tűnik tud valami fontosat Natasával kapcsolatban, de addig nem beszél, amíg nem találkozunk a nővel. Elég idegesnek tűnik, szóval valami fontos lehet. Na akkor. Itt ez a két. Az a gangster csávó. Azt hagyjuk egyelőre. Öcsike, ne lopd, de nem tudom mit. Köszi, cuki vagy, hogy nem lopod. That woman with Ibn. I think I know her from somewhere. Szia, haver. Hogy kéne száradj nekünk. Legyen hidratás. Nem kell, én iszom én magamtól. Te töltőn vagy? Igen, én stream alatt valamiért automatikusan iszom. Azt szerintem többet beszélek, valószínűleg ez, mert magamban nem... De magamban is szoktam néha dumálni, még ennyit nem. Szóval, ja, hát teszek ilyet, de én nem nagyon akarok ilyet. Iszom, amikor akarok. Az olyan, nem tudom, mindenkinek van olyan. Mert hogy alapból felajánlja
A tics. Akkor a szar így fölborul, nem tud úgy maradni. Akartam mukit mutatni nektek, de akkor... Szép szeme van. Szép szemű cica. Na, de minden cica szép szemű. Na. Meg a cica csőr. A cica szőr. Ugye ez a szaffi féle cica csőr. Vagy csicsa csőr. Az a nőt írja. Nézzük. Jó, még valami. Memories are returning. Geez, just spare me the dirty details. The memories are returning. Miért nem lehet ezt végignyomni, ezt a dumát úgy, hogy egy ablakból nem kellene visszakattingatni? Na, itt aztán lesz bonyodalom. Yes, it is. De... The great Ibn Wessler in the flesh. So much for our incognito. Majd nézd meg a falatkákat, ha ráérsz. Ja, a kis cicákat, megfogom, meg. Még szép. You think he noticed us? Only if he's not Ah, no. entirely blind. Great. Just try to act normal, as much as you can. Yep, that's him. The big rat in the flesh. Well, it looks like this unpleasant conversation can't be avoided. Hát ez... Ja. Just try to act normal, as much as you Ja. can. Na nézzük a beszélgetést. A plakátot, ez szerencsétlen. Just act nonchalant, my friend. No, it can't be. What now? Is that Olivia? No, Marty. Olivia, új személy. Hey, Olivia. Are you talking to me? It's me, Marty McChicken. Marty McChicken. Fú, ennék egy McChicken. Jó kis majonéz, meg krumpli. A fenébe. Éhes lettem. Surprise. The roaster coppers in person. Kakas Chicken zsebnyák. police. But Chicken yeah, police. Mr. Wessler, you could say so. The name's... Sunny Summit. Featherland, of course. Chicken police. Your partner is, he is, Marty McChicken. Sir, I just introduced myself to your lady companion seconds ago. Ez a hülye, mint én. Oh yeah. I'm so happy to see you. Hello, boys. So, to what do we owe this pleasure, Már megint? gentlemen? Hát ez már volt. Az új személy. Yeah, so we were just in the neighborhood and Cut the crap, Marty. All right, we're here for your sweetheart. Oh, I see. No big deal. Just a blackmail thing. You know, horrifying threats written on the wall with blood red paint. The usual stuff. You must be familiar with this kind of thing. Oh yeah, indeed. It's, nasty Junior. business. But I didn't know Natasha hired a detective because of this simple matter. But to be honest, I understand. I would have taken matters into my own hands. you Szörnyen see. sok a dolga, mekkora kamus. I'm kind of busy. Mr. Wessler had a meeting with Attorney General Hamtaro yesterday, so he's rather tired. If you would excuse us. Oh, dear Olivia, it's okay. These gentlemen are just doing their job, right? And if I've heard correctly, they're notoriously thorough. So, how can We've got a few questions, if you don't Na, mind. I'm at your service. ó, ki lehet hallgatni. De előbb megnézzük a semélyeket. Ez mi ez?
Na, ez a fő patkány. Jóképű, karizmatikus, egy rohadék gangster. Nagyon jó. Tyúk? Nem tyúk, mi ez? Varjú. Csaj. Feltűnően magas, vékony, egy varjúhoz képes, csendes és titokzatos. Asszisztense és kísérője a gangsternek. Jó, hát tudtuk, hogy olyan több is. Jó. Jó. Mi volt? Ja, semmi nincs, hanem van egy új. Van egy új cuccunk. Mi volt az új funkció? Vagy csak ő rá új funkció? All right, Mr. Wessler. Let's see. Ja, értem a mechanikáját, tehát amikor egy szereplővel megnyílik egy új lehetőség, a kérdezés, akkor az mindig bejön az a cucc. Tehát az nem a játékra vonatkozik. Az államacska szőr. Mármint a játékra vonatkozik, de nem az egész, hanem mindig ahhoz a szereplőhöz. Nice Na poker you akkor. got here. Kaiba. Thank you, but it's not mine. Not anymore. But I'm sure you already know that. Listen, detective. If you All right, Mr. Wessler, let's make this a bit more professional. Professzionális a vízekre. Na. I'm not as exciting as people tend to believe. I grew up in a poor family of many siblings. I'm the only one still alive, unfortunately. My career started with a shoe store, and now... Cipőbolttal indult a karrier. Ez olyan elbándis, nem? I wouldn't call that an Csak elbándiból nem lett gangster. shoe store owner to mob boss. How dare you speak to Mr. Wessler like that? Leave it, Olivia, dear. It's just provocation. I'm sorry if I offended you, Mr. Wessler. Shall we talk about something else? Everybody knows Mr. Hayworth. He's an antique piece of furniture in this city, so to speak. Only a bit worn out. It's not my fault that he's so much in debt, detective, but the name of his family still rings quite loud in Clawville. Is that still worth anything? The name is just their name, of course, but the man behind the name is another matter, Mr. Featherland. You're a pragmatic rat. Thank you. Look, detective, if you want to know something, just ask. All right, Mr. Wessler. Has your ennyit mondott assistant been róla. working for you long? Are you talking about me? Yes, I'm talking about you, ma'am. Let me answer your question then. I've been in Mr. Wessler's employment for 6 months. Why do you ask? Oh, just routine questioning, you know. Most of them aren't good for anything. Just killing time. Haszontalan kérdés, hát ez marha jó. Szimpla tapintatlan, hát szimplán bunkók. Please forgive a detective. Olivia's a real firecracker. Ennyi? Ó, ez nyílt meg. Wessler is a tricky guy. Unfortunately, I don't know enough about him, so I have to be cunning. I can't just pin him against a wall. Yet. Fú, na most kell úgy kérdezni, amiben ilyen szar vagyok. Már nem jöttem rá, hogy melyik irányba kell, hogy menjen ez a mutató. Ravasz fickó, sem róla, de nekem is, igen, de jó. Tehát egyelőre annyit tudunk róla, hogy trükkös. De most itt mínuszba vagy pluszba kell menni. Detektív méter. Ezt nem jöttetek rá? Ti se azóta, mitől jöttetek volna rá? Én sem nagyon nézegettem a játékot. Hogy érhető őt, amikor a tudomás szerzett a zsarolásról? Na nézzük. Mit válaszol? Honestly, I found it ridiculous.
Nevetségesnek tartott az egészet. Now I'm kinda interested. But I wouldn't call it blackmail yet. They're just Nem nevezni zsarolásnak. Nincs követelés. Thank you. Are we done? No, Nem. not quite. I'm sorry to hear that. Kit érdekel? Plusz 5-öt kaptunk. Fogalmam sincs, hogy ez jó. Bizalmatlan. Most már trükkös és bizalmatlan. De miért mozog az? Vagy az csak... Mert ha erre megyek, akkor az mozog. Ja, csak azért mozog az, mert az az első. Miért nem értesítették a rendőrséget? Nagyon elfoglaltnak tűnik, mivel foglalatoskodik mostanság. Na, akkor most beszálltok, hogy ne legyek én egyedül a bénaság? A felső vagy az alsó? Úgy imádom bogyókámat. Visít, hogy pitá, vagy patá. Mi ez a patá? Na, szóval akinek van kedve, akkor az beszállhat ám ebbe, hogy mit kérdezzünk tőle. Vagy kérdezem én, aztán jutunk, ahova jutunk. De az általában szar lesz, mert rögtön az elején rosszul teljesítettem kérdezésből. Első. De ugye nem azért, mert az mozog, mert mindig az mozog, amelyiken utoljára volt az egér. Why didn't you just call the police? Huh? Why? What would have been the use of that? A few messages aren't enough for a case. You should know that. Harassment makes for a case. So do threats. Who were you trying to convince, Sonny? Oh, Huh? bocsánat. You would have laughed in my face. Anyway, you know, the police station. Once I set foot in there, I'm not coming out again. Your lawyers are too good for that, Eben. Yeah, I guess you're right, chicken. Hopp, ez mínusz 15-ös volt. Nem tudom, hogy ez jó vagy rossz, titkolózó. Minden esetre rossz irányba haladtunk. Mert hogy mínuszba, ha ez azt jelenti. Van ötletem, mi oka lehet rá bárkinek, hogy az önbarátnőjét zsarolja? Vagy maga teljesen hülyének néz minket. Hát az van, hogy nem kéne, igen, pont ezt mondta, hogy nem kéne ajtóstúl rohanni a házban, mi meg pont azt csináltuk. Úgyhogy szerintem most inkább ez, inkább kérdezzünk, mint támadunk. I don't know, maybe because she's my girlfriend? Az ő barátnője. It's plenty enough. Good point. Végül is. Oh, are you finally getting to a point? Or do you really want to dig around in my private life? Because Nem jó. people who do that end up in the alley, if you catch my drift. Fú, ez... Very much so, Mr. Wessler. Ez nagy mínusz lesz. Wessler is tougher than I thought, and he's secretive. It's time to gently beat around the bush. Aha, ja. Igen, berontottunk ajtóstól, azt elcsesztük az első. Nem baj, nem baj. Nézzünk valami lightos kérdést. De plusz 10-et kaptunk amúgy, szóval nem volt olyan rossz. Azt mondja, hogy közel állnak egymáshoz Natasával. Pedig magától villog az. Olyan, mintha azt súgná, hogy azt kell választani. Azt mondja, egyáltalán nem találja veszélyesnek ezeket az üzeneteket? Nem, azt mondja, volt bármi hasonló incidens, nem, sok időt tölt mostanában ezen a helyen. Hülyeség. De hát ez meg nagyon személyeskedő. Mi lehet finomkodó? Azt mondja, az, hogy sok időt tölt itt, az felesleges személyeskedéses kérdés. Hogy volt-e incidens, az... Végül is az nem rossz. Egyáltalán nem találja veszélyesnek ezeket az üzeneteket? Ez meg egy kérdés, ez még nem támadás, bár leheti annak. Nem tudom, ezt mutatja, de nem tudom miért akarja ezt rám tukmálni, hogy közel állnak egymáshoz. Vagy kerülő úton, aha, jó, nem kérdezgetjük az ügyről, lehet, hogy erre értette. What do you mean exactly, chicken?
Mr. Yeah, Featherland, that's if you cheap. please. This could be important. How does she stand on the scale from sweetheart to wife? Az örökké barátnő és a feleséges kell. You have some nerve. Ask her. Á, bazd I'm a meg. gentleman, Mr. Featherland. Really? Maybe you can't comprehend it, but I can't ask for her hand until she offers it to me herself. How chivalrous. Get to the point, detective. Ibn is quick-tempered, and I can use that to my advantage. I've confounded and softened him with my previous questions. Now it's time to be specific and ruthless. Jó. Tehát akkor most konkrétnak kell lenni bele az arcába. Hopp, annyit kaptunk, mínusz 100-at vagy mi volt? Kaptam első fenyeges korábban. Jó, az konkrét, eléggé. A gangsteres cicababa mi? Az nem. Vigyük be. Vigyük. Na most itt kettő is van. Az egyik, hogy megkérdezzük, hogy kaptak-e már korábban fenyegetést, vagy megkérdezzük, hogy hajlandó-e bejönni. Ez eléggé konkrét, de hát azzal már bevisszük, és igazából még csak itt beszélgetünk vele. Szerintem előbb ez. Right to the point, yeah? Yeah, I get it. Na, ez jó. This is a dead end, my friend. No. Well, it really seems like a dead end, so I'll just back up. Jó, de azt mondta, hogy vágjunk a lényegbe. Akkor szerintem ez fontos, az alsó hülyeség. You're joking, right? Maybe I can get you an invitation. Believe me, you'd love it. Hát tudok egy meghívót szerezni magának. Kávé egész jó, bár a székek igencsak kényelmetlenek. Sajátos humorra van. Nem találd be, nagyon jó. Egyre lejjebb megyünk, szolnatos halálos veszélybe érzi magát. Mégis. Mik jöttek ki? Lobbanékony? Ja. Azt mondja, szolnatosan halálos veszélybe érzi magát, mégis eljár otthonról. Ehhez mi közünk? Ilyenkor teljesen egyedül van. Egész hét végén. Mondjuk ez gyanús. Yeah, I know what you're getting at, but I'm 100% sure of her loyalty. She's gone out very rarely since this started, and mostly in my company. Yeah, you know, I'm not sure if you do, but in our social circles, banquets and dinners are frequent. Illegal gambling nights. Illegális szerencsejáték, és igen, ők ezt banketnek hívják. Végül is. Hú, valaki valami finomat süt. Hú, már 9 óra van, 9:10. Real rotten bastard, Sonny. Although, yeah, always on the red. Yeah, right. Megpróbáljuk megnézni még a műsort, és akkor műsor után vége, mert egyrészt kiukad a gyomrom, iszonyú éhes vagyok. Meg el is fáradtam. Na, akkor meghallgatjuk. Oké. Puh. Hát mi nagyon szarok vagyunk, vagyis hogy én szar vagyok, ti nem. Bár Erik, te mondtad az első szar, te vagy a szar. Mindegy. Mindent megtett, hogy kerülje a témát, amikor a fenyegetés került szóba. Többet tud, mint ami hajlandó volt elmondani. De szarom, szarok vagyunk, az kész. I have no doubt about that, unfortunately. Hey, we should grab a coffee or something, Olivia. Pleasure to meet you, gentlemen. Goodbye. Hát nem nagyon akar velünk semmit. Please take a seat. The show's gonna start soon. Na, megnézzük a műsort aztán. The end. Hű. A cicalány.
Ez de komoly. Kurva jó meg van csinálva. Szívgyógyszert nem vette be. Szia Balú, köszi a követést! Na, itt volt nektek a Didi bár, megnéztük a Didi műsort. Szívgyógyszer, azaz. Szia Balú, köszi. Pont a végére érkeztél, mert itt már most nem tudom, na mi legyen, akkor ezt dumáljuk meg, mert ebbe belemegyünk, ebbe a beszélgetésbe, akkor ezt baromira észbe kell tartani jövő hétig. És én nem fogom tudni észbe tartani. Azt szinte tuti. Viszont bejutottunk, és egy csomó minden kiderült, és eljutottunk végre a csaig. Jó baby. A zöld szemű ördög. Vagy zöld szemű gonosz? Vagy hogy van? Valahogy így. Maradjon a kövi hétre. Jó. Oké, mert itt tényleg tuti, hogy elkezd bonyolódni a sztori. És baromira nem fogunk emlékezni. Amúgy lehet, hogy ez már itt a sztori vége. Hát, nagyon fenes, de hogy is még csak most jutottunk el a csajhoz. Jó, na, hát akkor tök jó volt. Kicsit elakadtam azért, ott középtájt volt egy órás luftunk sajnos majdnem. Nem lehet fullba kilépni? Jó, remélem majd ott, amikor újraindítjuk, akkor azt a beszélgetést megnézhetjük. Megnézzük, hogy onnan fogja folytatni? Ott egy csomó szöveg kimaradt. Vissza lehet lépni valahogy? Basszus, ez mekkora hülyeség, hogy abból a részből nem tudsz úgy kilépni, hogy nem akarod folytatni. Jó, gondolom ott ilyen ismerkedős dumát nyomtak. Na mindegy, ez van, nem tudunk mit csinálni. A szoftver továbbment, a gép azt mondja nem. Na jó van, jó pihenés nektek, srácok. Ennyi volt már a játékrész. Jó hétvégét. Nektek is, meg jó pihenést. Aztán hétfőn folyt köv. Egy dolgot még mutatok gyorsan, nem tudom, hogy ki van itt, ki nincs itt. Pillanat. Vajon mi lehet az? Mutitom, ha belefér valamennyire. Átszik? Hol van a neve? Ott volt. Bizony, itt a tervrajz. Fú, tényleg megyek aludni pókokkal. Te jó ég.
Te jó ég. Fúj. Úgyhogy jövő héten elvileg összegyűri a terveket ez az argumé. Úgyhogy a jövő héten K9. Elvileg felkészültem, majd meglátjuk. Meglátjuk, hogy haladunk. Miként, nem tudom, átnézem, hogy van-e hozzá tényleg olyan, hogy tudjunk vele haladni. Na jó van, tényleg jó hétvégét nektek, jó pihenést, hétfőn tali. Pókokkal ne álmodjatok. Hétvégén viselkedjetek, meg ilyenek. Na, jó volt veletek. Pusza, jó éjszakát, pápá.